Na, hello, hello mindenkinek. Most jó vagyok, akkor azt én remélhetőleg. Hú, na, remélhetőleg minden sikeresen beállítottam, minden tökéletes. Fú, ez azért necces volt kiszámolnom már így őszinte egyébként, így elsőre, mert egyébként így elkapkodni azért, így streamet azért nem szoktam. Jó. Itt a DC-t is lefrissítettem, hogy nekem is már stream megy egyébként, úgyhogy valóban itt vagy a stream, remélhetőleg. Úgyhogy itt vagyok, élőben, természetesen nálatok a jó estét mindenkinek és szevasztok. Ismét visszatérek egy újabb streamben egyébként, ráadásul ugye ebben a májusban ugye az első stream, ugyebár hát azért is ugye első stream, mivel hát nem is volt sok időm rá konkrétan, hogy felkészítsem egyébként így a magamat. Tehát lehetett volna előbb is egyébként, csak hát ezek minden történtek egyébként. Tehát volt ez is egyébként, ami megtörtént egyébként, volt ez az amaz, amit így kellett így, tehát így meg kellett így tartanom egyébként, mert így azért így, hogy jobban érezzem magam inkább. És mivel most már nincsen nagy programom, így hát így döntöttem, hogy igen nekiállok nagyban streamelni remélhetőleg, és megint jött valami újabb update-ek egyébként. Aha. Figyelmeztetés, oké. Okay. Érdekes. Hm. Majd ezt is vagy kialkalmazom egyelőre, most így hagyom egyébként így az egészet, mert egyébként úgyis mindenbe belebonyolódnék egyébként így elsőre egyébként, de talán bekapcsolom. De sokra nem megyek vele egyébként, widget. Várjál. Hol van? Hát, ja. Ezzel mondjuk sokra nem mentem ezzel a figyelmeztetéssel, de mindegy. Oké, okay, hát vagy valahogy majd ezt majd alkalmazom, mert egyébként ez így elsőre, aztán én nem fogok én mindenbe ö, így nyúlkálni egyébként így a beállításokban, mert most ez a Twitch konkrétan állandóan update-eli magát, és konkrétan még azt sem tudom, hogy hol vagyok. Tehát, te. És ezt is beállítani, azt is, amazt is. Jézusom. Egyszerűen kegyetlen. Hello, Vidi. Hát igen, nagyjából ez a májusi. Igen, amúgy egyébként így visszatérve egyébként a májusra, most így, ahogy így megemlítem a májust. Hát a májusi kezdés az eléggé esővel indult. Kegyetlen esővel. Brutálisan szakadt konkrétan, tehát megállás nélkül. Tehát ha kül, hanem ezt még egy isten se tudta megállítani. Egy görög isten, vagy róma isten, vagy bármelyik isten. Tehát ezt megférkezni, ez egyszerűen. Hopp, ez a telefonom volt. Azt sem tudom, hol van a telefonom. Ja, hát a YouTube az olyan, hogy hagyjuk.
Istenem, ezek a szaros értesítések engem kurva nem érdekelnek a telefonon. Mindenféle katyvasz értesítések egyébként, de egy darab fontos értesítést várok egyébként üzenetben. Remélhetőleg még ma ezen a héten megtörténik egyébként. De mindegy, most nem ez a lényeg egyébként. Úgyhogy visszateszem. Már nem is fogom tudni így visszatenni, akkor inkább, akkor ezt ide kell tennem. Na, el tudok gurulni. De jó gurulni, össze-vissza, oda. Na és milyen volt eddig a hétfétek napotok, meg minden, bármi esetleg, hogyha így fel tudom én is tenni ezt a kérdést egyébként nektek, mert én rendesen el tudom mondani az én saját történetemet addig, ameddig lehet. Aztán utána olyan szinten mélybe fogok menni, hogy az valami elképesztő. Osszátok is meg amúgy a streamet, mert az is fontos egyébként, mert még mindig érvényes az eset egyébként, hogyha nem gyűrünk össze minimum 4-en a Discord szerveremen, akkor előbb vagy utóbb én búcsúzkodom. Remélhetőleg. Aha, itt egy másik streamelő is. Ugyanúgy streamel most is. Na mindegy, azt vele nem foglalkozom. Ja, ez biztos, hogy nem aktiválom, úgyhogy ne is álmodjak ilyesmiről. Pű, te! Ez is egyébként rengeteg update, egyébként ez a chat kiemelés, de ez egyébként nagyon jó. Legalább így jobban látom, hogy ez valóban moderátor, és nem pedig az, hogy csak kis ikonként látom, tehát ez mennyivel jobb. Hát ja, tehát most visszatérve egyébként ez a májusra, konkrétan ez az eső, konkrétan meg se állt. Bár jót tett egyébként a gazdaságnak, mert egyébként így akkor nem száradtak ki. És én most is. Talán érettek, talán bár nem vagyok benne biztos, de biztos. Szóval eléggé jó indult egyébként ez a májusi konkrétan, és még ráadásul így az egyetemem kapcsán konkrétan, hát elképesztő. Tehát én most nagyon jól érzem magam egyébként. Eddig tökéletesen jó halad egyébként, de ez most sokkal könnyebb egyébként, érdekes módon, mint annól az a nyomorék téli szemeszter, amit rohadtul gyűlöltem, meg utáltam. Tehát az konkrétan, hogy a nyári szemeszteren és hogy kétszer, hát várjuk csak, hogy volt már, el is felejtettem, mert már ezt is az, hogy mi volt az órarend. De talán még a naptáramban még benne van, hogy mi volt. Igen, tehát az a hétfői nap, az valami gyűlöletes volt. Az egy szar, a kedd az normális, a szerda egy szar, mert késő délután kellett bemennem, és a csütörtök az normális. A péntek is sem mondanám egyébként tökéletesnek, bár az sokkal jobb, mint hogyha délután mennék be, azt ott aludnánk el egy 4 óra hosszás előadáson. De legalább jobb 4 órán reggel, mint késő délután. Mert ugye igaz, hogy reggel 8-kor, ami nekem hogy fél 7-kor kellett kelnem, ami eléggé szar, és még fogok is kelni egyébként, ugye, hogy korán. Pedig azt hittem hogy egyébként, hogy megúszom, de sajnos nem. Úgyhogy ezen a héten szerdán kell mennem, egy nagyon koraira, aztán pénteken is mennem kell, hogyha úgy döntök, de viszont akkor már nem kell korán. Akkor viszont ott már kicsit úgymond megkönnyebbült lesz a helyzet. Remélhetőleg. Mi jött itt a... Ja, jétét, igen. A szerveremen a bot értesített. Meg is nézem, hogy most-e működik egyébként a stream elemez bot. Hát kurvára nem. Hát ezt a fogyatékot.
Fú, én meggyűlik a bajom ezzel a nyomorékkal, komolyan mondom. Itt van bemásol. Ja, hogy most itt is 3 pont. De ezt nem értem. 3 pontot így konkrétan a meghívóra mindegyiknél. 3 pont és semmi más. És mi ez a használat? Mi ez a lejárat? 6 nap, 15 óra, 15 perc. Azaz akkor 7 nap. Fogalmam sincs. 3 pont konkrétan. 3. Tetves. 3 csillag vagy pont. Mint hogyha sértő lenne a Discordnak a linkje, komolyan mondom. Ó, Istenem. Én most akkor megnézem egyébként, hogy hát, ha fel tudok elérni a Stream Elements-nek a izéjére, oldalára. Remélhetően most már csak engedi. Vagy ez csak akkor kell, amikor nem vagyok streamen? Hát kurvára nem tudom még mindig belépni, hogy szakadjon ketté ez az oldal. Egyszerűen annyira megrőhelte ezt a Stream Elements-et, hogy még le se tudom állítani. Nem, hogy még karban tartani, nem, leállítani se tudom. Nem tudom, hogy hova költözött, nem tudom, hogy most már hogy kell beállítani. Ez így elment, ez így bukott. Ó, neked ne dirigálja nekem chat szabályzat. Nem mondja nekem a chat szabályzat, értitek? Ó, Istenem, ez a Twitch, ettől is megőrültem. Elkezdek itt írni mindjárt. Tehát így ezt a stream elemet szerintem én ezt a világéletem velem fogom tudni megoldani. Jó van, de legalább még tökéletesen megy, úgyis azt, hogy az előnézek ki van kapcsolva. Úgy, hogy nem csinálok semmit, hogy még jó, még tökéletesen megy. Remélhetőleg azért nem megy azért cselben egyébként ez a stream sem megy egyébként, mert ugye ez az első stream, ez még okés, de utána jön majd a második, és az viszont az már nem éppen egy olcsó mulatság lesz, mert az első és utolsó stream lesz egyébként. Őszintén egyébként, tehát az is. Tehát ez mindig egy olyan helyzet, ami kurvára nagyon szar. Tehát nagyon kemény helyzet lesz megint nekem, és egyszerűen utána előbb vagy utóbb eltávolodok rendesen. Tehát eléggé, hát hogy is mondjam, legalább valami vakantás, vagy esetleg nem vakantás, hanem inkább egy ilyen osztás, tehát megosztás, bármi, vagy esetleg vagy talán jó jöhetne. Tehát így, hát így mondjuk ennyi talán izével kapcsolatban, egyetemek kapcsolatban egyébként, tehát nagyjából nagyon nem történt semmi igazából nagyon nagy egyébként, mert, mert megtörtént ugye az egyetem, tehát a vizsgák, ugye most még zajlanak még a vizsgák, de attól függetlenül már lassan mindjárt vége, és már pár tantárgyból már sikerült átjutnom, úgyhogy remélhetőleg, ha úgy adódik, akkor remélhetőleg hát átmegyek, mert azért még mindig rizikós egyébként, mert megadott kredittel lehet átmenni egyébként, és azt be kell célozni egyébként, mert még nincs meg. Sajnos egyébként, tehát így őszintén még haladnom kell. De ha meg lesz, akkor meg lesz. Akkor már minden meg lesz, és akkor kidőlhetek rendesen. És már tényleg szabad az én napjaim. Fullosan. És akkor nem foglalkozok már semmivel se. De legalább nekem az a könnyebbik része az, hogy nem kell mert egyébként a mostani középiskolások, tehát gimnazisták most érettségiztek le, és megkérdezem az egyik haveromat konkrétan, hogy milyen volt egyébként, azt mondja, nagyon könnyű volt, meg minden. Ha mondom, volt,
az képtelenség az, hogy ezek a feladatok könnyűek legyenek, mint egy pite. Az azért ilyen érettségit írni azért eléggé durva, és egyszerűen tehát lehetetlen is. Tehát én, amikor megírtam 2020-ban, az konkrétan, tehát még a lehetetlennél is lehetetlen volt konkrétan. Tehát ilyet én nem is kérdezett a büdös életbe se. A tanárok ilyet nem is adtak le. Tehát azért itt el van tájolva az egész, izé, akik megalkották konkrétan. Tehát így azért eléggé bonyolultság. Oké, rendben, az mind, tehát lennie kéne súlynak azért persze, tehát hogy tanulási szinten, hogy áll mindenki, de tű, tehát így belegondolva nagyon kemény és nagyon gáz. Hogy azért ennyien nehéz feladat, hát sajnos, még én is konkrétan, tehát alig ha tudtam gondolkodni, de azért sikerült átjutnom. Egyébként őszintén egyébként a másik szék, a konkrétan a régi szék, hogyha ha néztétek ugye az előző videóimat, akkor ugye volt olyan, hogy ugye a gamer szék, amit ugye én azon ültem, ugye az piros volt. Na hát az most az szépen az agukával landott, és most cserébe lett egy fehér. Igazából muteromé, de mindegy. Tehát ezt a családom használta egyébként, úgyhogy ez ide került. És akkor én most vettem egy másik új széket egyébként, ami azért sokkal durvább lesz konkrétan, mert azért 64 ezer konkrétan. Maga a szék. És az egy brutálisan jó szék egyébként, és nekem nagyon megtetszett, úgyhogy majd meglátjátok, hogyha eljön az idő egyébként. És ez ma ezen a héten még megjöhet egyébként, mert ma délelőtt rendeltem. Úgyhogy izgatottan várom. Hát most igen, a pénz az most erre jön, de hát kényelmes szék kell, mit hogy gémek. Amúgy is egyébként, ami ki fog jönni az F1 23, na azt a büdös életben nem fogom megvenni. Azért sem, mert konkrétan ez a 70 euró, amit kikövetelnek, az valami kurva szar. Tehát egyszerűen, fű, de elegondoló is szar egyébként az, hogy konkrétan értelmes játék, bevezettek ezt, azt, avaszt, és még ráadásul olyat is bevezettek, ami 9 évvel ezelőtt volt benne a játékban utoljára, és így is megemelik a tétet. Tehát azért ez már kapzsiság felső része konkrétan. És még azért még lecsökkentettek egy 10%-ot a, a másik verzióban, ami még drágább, de viszont többet ad. De egyszerűen az egy hányadék. Az egy nagyon nagy hányadék. Tehát a mocskos árfolyam, ástop kell konkrétan, igen. Tehát ez az ástop, ez nagyon kell. Ahogy egyébként nagyon, hát most, hogy így kinézek így az ablakon, olyan, olyan kék az ég. Hát olyan, nem is tudom, tehát vagy nem az ég, hanem a felhők. Tehát a felhők konkrétan ugye teljesen beborítják ugye az egész eget, az ég az most ilyen, hát hogy is mondjam, hát nem fehér, de olyan, hát ilyen narancsága fehér kombináció majdnem. Akkor kimondom mégis csak a fehéret, hogy biztos legyen, de azért nem teljesen fehér. A felhők meg tiszta kékek. Tehát olyan, mint a narancskék, mint a Rocket League. És amúgy egyébként mondta is egyébként a figyelmeztetést egyébként itt a időjárásnál, meg az időképet is láttam még tegnap este, hogy resszámzivatar rendesen. Az egész Dunántúl megint be fogja lepni a felhők rendesen. Úgyhogy lesz nagy zuhatar megint. Úgyhogy ez a májusi eső, ez még továbbra is ki fog tartani. És szerintem még sokáig is egyébként. Amióta tavaly, vagy 2021-ben nem tudom, de 2021-ben még volt esők.
De 2022-ben egyáltalán nem volt se eső, se zivatar, se jégeső, semmi. Bár jégeső mondjuk az még lehetett. De, de eső ilyen gyakorisággal biztos, hogy nem volt. Ráadásul teljes 24 órás eső, nem 48. Akár 72, akár mondhatnék bármennyit is. Olyasmi nem is volt. Tehát csak mindig olyan volt az, hogy elesik az eső, 1 óránál tart, az cső, elmegy. Na de az, hogy teljes 24 órába, vagy 48, vagy 72, na ilyet a büdös életben nem is látott semki. Bár lehet, hogy volt régen, de azért én mondjuk nem. Tehát hát tehát konkrétan megdöbben az ember konkrétan, és ez miatt van, a szék. Tehát, és ez miatt van ugye majdnem ilyen árvíz konkrétan, tehát így a vízszint az konkrétan már 10 milli. És egy centiméterről beszélünk, ugye bár mint ember centiméter, és hát konkrétan egyébként én egyszer amúgy nagyon megszívtam. Őszintén. Hogy ugye jövök haza, ugye egyetemről, egyértelmű, és így és így, na, hogy is mondjam. Ne így már le. Állíts meg, jó. Fú, másikat akartam megnyomni, de úgy látszik semmi. Akkor jó. Tehát jövök haza, már leszálltam a buszról, rendben, átkeltem az úton, rendben. Aztán utána jövök át ott a parkoló részen, és ugye ott van egy kurva nagy hát mint egy tó konkrétan, akkora pocsolya volt konkrétan, mint egy tó, vagy folyó, vagy bármi, vagy mit tudom, én mondhatnám óceánnak is. Konkrétan olyan volt, mint egy tó. Mert belepte teljesen ott a parkolónak ott a középső részé konkrétan. Tehát az víz alatt volt teljesen. És még a csatorna se tudta elnyelni egyébként. Tehát az is tele volt tömve. Na hát az jó sikerült rendesen belelépnem, mert azt hittem hogy az még nem mély. De az rendesen mély volt, és konkrétan a bokámtól egészen konkrétan a bokámtól tehát a bokáig érő volt, süllyedés volt ott a pocsolyánál, és ott rendesen elsüllyedt a lábam, és kivette a cipőmet a lábam alól. Hát, durva. Azt kell, hogy mondjam, durva. Stream, te meg ne vakkantsál már itt azért szakítom félbe a mondataimat, mert te megszólalsz. Na, elkussoltattam. Azért bejövök akkor voice-ba esetleg, itt privátba. Ha valaki szeretne csatlakozni, akkor a várakozóba jöjjön be. Hát ha esetleg valaki szeretne amúgy csevegni rendesen, vagy esetleg elgémelni velem rendesen, még azt is elfogadom. Még akár. Csak osszam meg rendesen ezt a streamet egyébként. Elő vagy utóbb. És akkor utána mindent csinálhatunk. Akár bármit. Tehát bármit. Akár gamerés, akár bármit, még azt is. Igaz, mondjuk nem annyira meggyőző egyébként ez a stream, mert ugye hát ez a fekete képernyő, hát most ilyen. De ez most tekintsétek el. Tehát ez most csevegésről szól. Én amúgy sem vagyok egyébként egy profi szerkesztő, meg streamer se egyébként, hogy ezeket a izéket létrehozzam, bár mondjuk vannak olyanok egyébként, de most így annyira túlbonyolító így most így egyébként így összességében, hogy nem is kell. Mert ez most így mind felesleges. Egyelőre még jussunk át ezen a nehezén, legalábbis én át akarok jutni legalább a nehezén, és akkor utána jöjjön akkor a nagy. A szerkesztés, a stream szerkesztése, meg minden. Remélhetőleg még azért sorba fog kerülni minden.
És mi van akkor, ha... Bár azért is. Izé... Na. Tehát azért is látom akkor 3 pontnak, mert igen, mert lehet, hogy a közvetítés mód ki van kapcsolva. Vagy be van kapcsolva. Igen, meghívás. Igen. Most jó. És ha most írnám be, remélhetőleg jól működne. Ajánlom. Nem. Hát akkor szakadj meg ketté. Igen. Töröllek. Ennyire utálom ezt a vast. Pű. Az kellene még. Vissza a közvetítő módot. Jó. Csak egy pillanatra akartam megnézni egyébként. Nálam amúgy működik, de amúgy ott a... Pű, de... Tehát itt a streamen valahogy mégsem. Itt mégsem működik. Billy, nem tudom, hogy itt vagy-e még, vagy sem, de szerintem már nem. Hát akkor már lassan akkor a stream végénél tartunk szerintem, mert már lassan már kezdek kifogyni ötletebből. És ugyebár a folyamat, ugye a DC Ceremony egészen 20-45-ig van, hogyha nem történik semmi egyelőre. Már még egy kicsit kiújtom egyébként egy olyan 9 óráig, aztán utána lövöm le rendkívül. Mert most így Vidi itt volt, akkor mindenképpen akkor tovább tartom. Egyértelműen, de utána előbb vagy utóbb megállítom a streamet, az biztos. Hát igazából nem gondoltam, hogy egyébként az, hogy most ez, hát most ez igen, ez most olyan, hát hogy is mondjam, hát egy rövid stream, hát igen, egy minimum 1 órás stream lesz egyébként, tehát ez most rövidebb lesz, mint az előző volt, de legalább ugyanúgy el tudtuk beszélni, mert minden egyébként, voltam egyébként most így hirtelen, így délután körül egy nagyon nagy jó kis játékmenetben, egyébként nem tudom, hogy megint miért lag, vagy egyébként, hogy miért kapok render lagot állandóan. Ez annyira idegesítő tud lenni, hogy az elképesztő, és nem tudom, hogy mi okozza. Vagy kimenet? Ah, jó az. Na mindegy, ez a laggal az nem tudom mit csinálni, de legalább úgysem látszik egyébként az a minimális lag, tehát oly mindegy. Max az a rengeteg ablak. Talán lehet az is izére terheli, de előbb vagy utóbb, vagy úgyis majd megállítom rendesen, csak ugye most ugye nem csinálok semmit, azért inkább van nyitva a Chrome, amivel meg van nyitva a Play Plus olyan, hát olyan 240 ablak. Bár mondjuk zártam már be ablakokat, úgyhogy nyugodjatok meg, vannak bezárva már ablakok, tehát zártam már be ablakokat, még annó, még legutóbb, legalábbis nemrég, még olyan, hát 1 héttel ezelőtt, ha jól tudom. Vagy pár napja. Úgyhogy most be van csukva némi ablak egyébként, szóval nincs probléma. De már csak izé kell. Néző kell, és akkor rendben leszünk. Már így olyan, mint a betelefonálós típus az, hogy haló, izé, van itt valaki? Oké, rendben, valaki beszól, rendesen leteszi, jó van, és akkor kérek még telefonos, izé, valakit rendesen, hello, vagy valami. Konkrétan már ilyen érzésem van. Egyébként. Tehát így most így teljesen így, hát így az agyam így eldobom, meg így már nem tudok már koncentrálni se, meg bármit sem tudok már mondani, egyébként már fél órája megy a stream, de mit mondjak? Őszintén. Max, nektek el tudom mondani esetleg, hogy milyen napotok volt,
De hát ugye már azt már megkérdeztem például mindenkitől, főleg Viditől is, aki itt volt, aki most már nincs itt. Ja. Szóval sok minden történt így velem ezáltal, hogy konkrétan, hogy ennyi hét kimaradt, ugye a április vége óta. Őszintén, hú, hát amúgy nem, ja, tehát őszintén egyébként, ja, tehát nem volt nagy egyébként, tehát most így nagyon ja, mondjuk igen, mondjuk például volt egy eset egyébként, mikor, mikor volt, ugye ZH előtt próbáltam elmenni, ugye úgy volt beszélve egyébként, ugye mert pénteken online volt egyébként az, hogy jó, rendben, ezt vesszük, azt vesszük, mert minden. Oké, rendben, ez megtörtént. Na de, kedden volt ugyanolyan óra. Abból, ami ugye pénteket megtörtént. Elmentem, felszálltam a buszra, még egy buszra, kinti, öm, beértem, ugye abba izébe voltam a helyiségben, ahol ugye ugye ahol meg lehetett tartani, mert ugye nem egy helyiség van ugye ennél az egyetemnél, hanem három. Tehát van egy GIK, ugye a gazdasági informatika kar helye, az ott van konkrétan a Rákba konkrétan ott ott jó messze van konkrétan, tehát ott nagyon sokat kell gyalogolni, ott 20 perc konkrétan mire odaérsz, nagyjából fél óra. Durván. Az olyan sok. Aztán van a konferencia központ, ami hát az is inkább egy 20 perc, és ott van egy tiszti pavilon, ahol ugye ott ketté ágazódik szintén, tehát akkor 4 állomás van, tehát mondhatni ezt állomásnak. És a tiszti pavilonnál ugye van ott tehát a rendes tiszti pavilon, ahol ugye ott tovább kell menni, ott át kell tehát ott van egy lekanyarodás egyébként, ott az étterem mellett, van egy kis kapu, ott be kell menni, és akkor ott tovább kell menni egyenesen, és akkor utána ott rögtön, ott a bejárati kapunál, tehát ahol a kocsik szoktak bejönni, onnan azon a részen, na ott le kell fordítani balra. Jobbra nem tudom mi van, vagy jobbra nem a rektori van, hanem ott valami más. Vagy lehet jobbra nincs is. Ó, basszus, elfelejtettem, hogy mi van ott. De tudom, hogy bal oldalt kell bemenni, az oda kell menni. Ott fel kell menni egybe a lépcsőre, tehát nem az van az, hogy ott egy ajtó, és akkor azon keresztül. Nem, lépcsőzni kell. Hát kurva jó. Mivel ugye nekem most ugye nem annyira jók a lábaim egyébként, tehát így őszintén már ugye szeptember óta már fáj. Azt a sok lépcsőfokot megtenni, az kinkeservés. És akkor ott, mikor felmentél azon a rengeteg szál lépcsőfokon, akkor utána be kell fordulnod jobbra, mert balra a rektori hivatal van, az biztos. Tehát jobbra, ott be kell másolod a kódot, tehát elő kell venned a nemzetközi diákigazolványodat, és akkor utána tudsz bemenni. És akkor voilà, ment is vagy. És akkor ott van ugye pad, vagyis hát pad, jó van, hülye vagyok, tényleg. Tehát ott van székek, vagy sorjába, egymásba kötve, ugye 4 darab szék van egy sorban, és akkor oda tudsz leülni, és akkor várakozni. Mert ugye egy terem van, ahol vezet, ahova mész tovább, ott már rögtön jobbra, vagy nem rögtön jobbra, hanem majd egy 2 ajtó, vagy 3 ajtóval utána mész jobbra, mert az a 2-3 ajtó az a tanári WC és a tanári, mit tudom én, takarító terület, vagy nem tudom. Szóval talán az. Igen, nem tudom, igen. Vagy valami készlet. És tehát ott vagy egy 3 ajtóval tovább, ott lesz majd még egy ajtó, ami az lesz a terem. Ami ugye úgy van elnevezve, hogy Info 1. Info 2. Info 2 a külső, Info 1 a belső. Tehát úgy van, hogy bemész az Info 2-be,
tehát fullos a jobb oldalt, és akkor az Info 2-ben belül, hogyha még tovább mész, akkor ugye ott van még egy ajtó, ami oda van kifüggesztve, hogy Info 1. Na ott az Info 1 egyébként. Na de most mi nem az Info 1-en voltunk, hanem az Info 2-n. Legalábbis nem mi, hanem én, meg konkrétan egyedül voltam csak. Tehát ott ültem és várakoztam. Tehát nem mentem be, mert nem lehetett bemenni, mert tanári tehát a tanári kártyával lehet csak oda bemenni egyébként. Tehát ott is meg van szabva konkrétan, hogy a tanároknak a kártya leolvasóval tudunk úgy bemenni összességében. Tehát nem is akárhogy. Tehát nem az a gimnáziumban az, hogy oké, rendben, akkor hogyha már nyitva az ajtó, akkor beülünk rendesen. Nem, ez nem az. Ez nem az nem az a rész egyébként. Ö, hát igen. Tehát ott várni kell, ameddig a tanár meg nem jelenik, és akkor utána tudsz akkor leülni. És akkor utána beülni. Amit most így visszatekerek egyébként, amit mondtam, hogy ugye Tisztinél ugye két elágazás van. Ugye az egyiket, amit mondtam, ugye, hogy tovább kell menni. Na de most a második verzió az az, hogy ott a reformátusba kell menni. De nem fel a lépcső, hanem ott van ott egy ajtó, rögtön veled szemben, amit bemész a főajtón a reformátusnál. Tehát begyitsz, elfordulsz jobbra, ott van veled szemben egy fehér ajtó, ott is kell egy kártyaolvasó, ami neked a diákigazolvány, a nemzetközi diákigazolványodat kell leolvasni, és bent is vagy. A lépcső meg főfelen pedig az a református, oda nem kell bemenni egyébként. Az nem az a részhez tartozik. Az nem a mi területünkhöz tartozik, az egy másik része, de ugyanúgy része az egyetemnek. De az nem nekünk a része. Szóval bemegyünk, ott lesz egy nagyon üres folyosó konkrétan, elsőre egyébként, ahol ott átlagosan balra be kell venni, vagy hát mész, mert ugye ott tovább vezet egyébként az út, és ugye ott vannak ugye ajtók, ugye bal oldalt, hogyha úgy mész, hogy ahogy bejöttél az ajtón, és úgy mész tovább, akkor ugye balkész felől vannak ugye az ajtók. Ugye 1, 2, 3, 4, 5 ajtó van. Ja, 5 ajtó van, és ugye ezek mind termek. Bár a 4-es ajtón az nem tudom mi van, az már le van zárva. Lehet, hogy az nem is terem. Az is inkább valami takarító raktár. Talán. Igen, tehát így 5 ajtó van összességében, de az egyik ajtón ott raktár van. Jobb oldalt meg ugye... Nem, jobb oldalt nincs semmi. Max, hogyha a második ajtón elmész, vagy harmadik ajtón, inkább a harmadik ajtón, igen, hogyha a harmadik ajtón elmész, akkor ugye akkor már jobb kész felül vannak ugye a WC-k, természetesen. Elől tehát jobbról balról ugye a diák, és utána a tanár. Utána meg a tanár, és utána a diák. De konkrétan tehát a női mosdó konkrétan az valami katasztrófa. Tehát ugye itt van ott az ajtó kompletten, és be tudsz nézni. És ott a WC. De nincsen rajta ülőkje. Tehát az mi? Az hogy néz ki konkrétan? Tehát olyan rácsos. Most azon valaki szarna, az milyen érzés konkrétan? Az kurva szar. Tehát az jól látom, az rácsos. Rácsos volt, ha jól tudom egyébként. Ja, meg amúgy még az is kurva szar egyébként, hogy mikor bejött a május, amúgy egyébként nagyjából egy-két héttel előtte, mikor még kezdődtek a vizsgák, ha jól tudom. Igen. Tehát amikor még mielőtt jöttek volna a vizsgák, a férfi mosdó, tehát a fiú mosdó,
ahol oda szoktunk járni WC-kre, ott a két piszuár az megadta magát. Elég rendesen. Tehát az off, azt már nem használhatod. És én mindig azt szoktam használni. Hát mondom, a kurva jó, a kurva anyád. Úgyhogy úgy tettem, hogy kimentem a reformátusból, átmentem rögtön gyorsan a tisztibe, felmentem a lépcsőn, és akkor ott végeztem el a dolgomat, utána meg gyorsan vissza. Tehát rendesen meghaladta nekem a tempómat, meg a sétálásomat, az biztos. De annyira így hirtelen jött ez is egyébként, és még konkrétan már 2 hét eltelt, már hasonló 3 egyébként, bár most még nem voltam ugye a reformátusnál, csak ugye múlt héten, vagy mikor voltunk utoljára? Ma 10, ö, tehát hétfőn nem mentünk, igen, hétfőn nem kellett menni, kedden kellett menni ugye a izéhez, az egyik ZH-hoz, a másik ZH-hoz pontosabban. Ö, Szerdán nem. Akkor ja, akkor kedden kellett bemenni. Csak kedden kellett bemenni. Ja, de a hétfőn is be kellett menni. Ó, igen, de az a gikes. Az nem a izés, az nem a reformos volt, a helyen volt. Az a gikes volt, ugye az angol, az a izés volt. Az a gikes. A, a programozás, mert ugye a programozásból írtunk ZH-t, az viszont meg a konferencia központban volt. Konkrétan papírra kellett írni, mint ahogy a legutóbb ugye a téli szemeszterrel is egyébként. Hogy konkrétan papírra kell leírnod a, a komplett programodat. Tehát nem úgy van az, hogy, hogy gépen be kell írnod, nem. Neked be kell egy papíron kell megírni, és akkor onnan eldönthető, hogy jól csináltad-e vagy sem. Mert ha nem, mert ha bármi, még a kapcsolzáróját is oda kell rajzolnod konkrétan, hogy úgy működjön. Tehát konkrétan mindent kér. Ha nem rajzolod oda, ennyi volt. Ennyire kegyetlen. Mindjárt jövök. Na itt vagyok. Na, tehát visszatérve egyébként az esethez, tehát igen, az angol az a giken volt, a programozás volt a konferencia központon, akkor előtte, akkor a szerdai 10-i napon, akkor voltam utoljára, de már május 3-án észrevettem egyébként, hogy lezárták a budit, tehát teljesen szar volt. Tehát bekrapált. Tehát fullosan a piszoárokat nem lehetett használni. Ja nem, teljesen, tehát még a WC kagyló is be volt szarva. Tehát összességében nem tudtál ott elmenni WC-re. Max lehúgyoztad volna a padlót. így megérdemeltségképpen, de azért senki sem olyan gusztustalan. Mert abból akkor jöhetett volna a szankció rendesen. Hát igen, ez a május ez rendesen ilyen nagy hajsza volt egyébként így összességében. De az a lényeg az, hogy
rendesen elmentünk így a május mellett konkrétan. Főleg azért is, mert azt hittem egyébként, hogy még azoknak is a érettségizőknek szintén, akik úgymond írtak, mert azt hittem egyébként, hogy május 1-én fog elkezdeni, de aztán rájöttem, hogy ünnep. Aztán gondoltam, hogy nem. És így a 8-ától indult, ami plusz egy hétnek tökéletes egyébként, de ahhoz képest, hogy május 4 vagy 5-ére legyen a ballagás, az viszont nagyon durva. Hát, ja, tehát ez így nekem így furcsa volt, mert nekünk nem is volt ballagás. Tehát nem is volt se bolond ballagás, se sima ballagás, semmi. Tehát így nekünk így szar volt valóban. De nekem óriási jó volt, meg megkönnyebbültség. A vírus rendesen segített ebben egyébként. Tehát összességében amúgy nagyon segített. De most egy brutális hányadék. Tehát, vagy hát igazából 21 óta brutális egy hányadék volt. És örülök, hogy kitörölték. Mert most már teljesen kitörölték ebből a listából. Tehát összességében örülök neki. Örülök is neki, meg nem is. De a legfőképpen örülök egyébként, hogy nem kellett végigszenvednem ezt a rengeteg szóbelit. Hú, de összességében én már teljesen kifagytam már mindenből egyébként, már ezt is elmondtam már, azt is egyébként. Tehát így összességében már mindent ö, elmagyaráztam, már mindent meg elmondtam már konkrétan. Az egész életemet konkrétan. És ennyi. Tehát már nem tudok már mit mondani erre. Max még ha ez a hét eltelik, a szerda. Szerdán lesz egy 31-én, lesz még egy, hát remélhetőleg 31-én is kéne tartanom streamet, remélhetőleg. Hú, de meglátjuk. What the fuck? Ugye remélhetőleg nem most jött meg a üzenet, remélhetőleg. Remélhetőleg még nem jön még senki más egyébként, de és hát remélhetőleg nem fog még, remélhetőleg még nem fognak, ja, hogy a kurva anyádat, te zárkozott alkalmazás elavult. Szű, te állandóan idegesít, már komolyan mondom, hogy állandóan hogy elavult. Anyáda volt el, rendesen. És még mindig 24 fok van? Hát én meghalok, komolyan mondom, srácok, hát 24 fok most. Hű, holnap már jön a vihar, villám. Na jó. 4 órakor csak. A hülyeség, akkor az nem is lesz. Növekvő hócsarló. Ó, Istenem. Lesz ám idegeskedés, kurvára. Megint. Tehát lesz ám stressz, meg minden. És érdekes módon legalább stabil. Ott egy szombaton zuhanás, de utána meg vasárnap, jövő hét vasárnap meg már ismét egy big. Jövő hét? Miről beszélek? Hát most vasárnap. Most vasárnap meg egy óriási ugrás. Holnap meg még melegebb. De vihar, szerda vihar, csütörtök vihar, péntek, szombat, vasárnap meg jobb. Meg száraz. Ó, anyám meg ráment, komolyan mondom, kapcsold már ki. Jó, srácok, szerintem most lelevem a streamet, mert ez így már tényleg mindent elmondtam, és mindent konkrétan, hát így az agyam már megsült, rendesen. Így összességében teljesen.
Max még amúgy lehet még amúgy raidelni esetleg, hogy talán fel tudják figyelni, de hát ez most ez egy nézővel kurva jó lesz. Mindegy azért. Talán. Így összességében már oly mindegy mit csinálok egyébként, de legalább megteszem azt a szívességet legalább, és akkor talán így jó lesz. Mi ez a... Ja, pálmizsákmány. Jó, majd. Ezen majd beugrok, ha kell. De ez a Twitch is már lefagyott. Na jó, srácok, szerintem akkor én már most lőttem le akkor a streamet, úgyhogy ennyit ért. Összességében... Hát ja, nem egy nagy streamelés volt így összességében, de legalább voltunk páran. Úgyhogy srácok, hogyha tetszett, akkor kövessetek be minél többen, és akkor előbb vagy utóbb majd talán talán majd ó, te rohadt antivírus kussolja. És akkor vagy előbb vagy utóbb majd meg lesz, hogy és előbb vagy utóbb majd akkor majd az utolsó streamen majd mindenkivel bele kell adni ebbe az egészet, mert nem tudom, tehát előbb vagy utóbb ebből így megint zuhanás lesz. Így összességében. Előbb vagy utóbb megint akkor meg azt fogom mondani azt, hogy szevasztok örökre, és akkor viszlát. Hmm. Ja, úgyhogy akkor köszöntöm szépen, úgyhogy remélem, jó, remélem, hogy majd előbb vagy utóbb majd megtörténik majd újból esetleg ez az egész. Úgyhogy köszönöm szépen, srácok, úgyhogy legyen szépen, szevasztok, sziasztok! És akkor majd találkozunk majd akkor talán május végén, elő vagy utóbb, de úgyis írom majd Discordra. Na, hát akkor szevasztok!